Sziasztok! A mai videóban ismét egy különleges témát hoztunk el nektek, mivel bejutottunk a Közlekedési Múzeum raktárába. Itt van például egy díszkocsi, különböző hintók és az első Audi TT-k, az első magyar Astra, illetve még pár különlegesség, ami a magyar autózás történetéhez kapcsolódik. Ebben a videóban a posta fejlesztéseiről, illetve az első postakocsikról lesz szó. Tartsatok velünk! Tisztelettel köszöntöm a csatorna nézőit, én Hidvégi János vagyok, a Magyar Műszaki és Közlekedési Múzeum muzeológusa, és szakterületemhez ezek a régi gépkocsik tartoznak. Rendkívül érdekes ezekkel a járművekkel foglalkozni, mert egyrészt műszakilag is rendkívül változatosak, különleges kialakításúak, másrészt ugye ezeknek a történetét is igyekszünk mi felkutatni, földeríteni, és ez is nagyon sok izgalmas eseményt, történetet hordoz magában. A Magyar Posta volt az első olyan állami vállalat, állami cég, amely a szolgáltatásait igyekezett gépkocsikkal, gépjárművekkel megvalósítani. 1900 novemberében 3 kerekű triciklikkel indult a levélgyűjtés, majd a következő években ez olyan sikeres lett, a posta kimutatás, statisztikát végzett természetesen ezeknek a járműveknek a költségeiről, és bebizonyosodott az, hogy gépkocsit, ugye akkor még a kis egyszerű tricikliket használni olcsóbb, mint hogyha ugyanezt a szolgáltatást lovaskocsival, lovas járművekkel valósítanánk meg. Éppen ezért a szolgáltatás bővítését határozták el. Hozzá kell tenni azt, hogy 1900-ban 21 darab ilyen tricikli kezdett Budapest belső kerületeiben levélgyűjtési tevékenységet folytatni, és olyan kedvezőek voltak a tapasztalatok, hogy 1902-ben már elhatározták, hogy gépkocsikat vásárolnak, ugye a levélgyűjtés mellett a csomagszállításnak a gyorsítására is. 1902-ben még Magyarországon nem volt gépkocsi gyártás, éppen ezért külföldi járműveket szereztek be. Köztük volt ez a Peugeot Livraison nevezetű kis gépkocsi, és még másik 4 darab jármű, ezek mind különböző típuskúak voltak, és ezekkel kezdték el a csomagszállítást motorizálni. Ez bár nem hazai gyártmányú volt, azonban nyilván a posta a saját szolgáltatásainak a kialakításához ugye speciális karosszériát épített ezekre a gépkocsikra. Ugye ezt nem újan vásárolták, ezt használtan vásárolták Franciaországból. A postának a főmérnöke, Haltenberger Samu volt az, aki indítványozta ennek a járműnek a megvásárlását, és ugye a közlekedéssel is foglalkozó kereskedelemügyi miniszter volt az, aki jóvá hagyta ezeknek a gépkocsiknak a megvásárlását, azonban ugye ezeknek a járműveknek a használata közben nagyon hamar bebizonyosodott az, hogy többféle járművet, különféle típusokat használni nem praktikus, mert ugye nyilván annyiféle szakismeret kellett, annyiféle alkatrészt kellett rendelni, éppen ezért a posta elhatározta, hogy egységesíteni fogja a gépkocsi állományát. Ennek következtében 1904. januárjában pályázatot írtak ki 2 köbméteres postai csomagszállító gépkocsiknak a gyártására, és most megnézzük azt, hogy milyen volt ez a gépkocsi, amely megnyerte a pályázatot. Ugye amikor kiírták 1904-ben a pályázatot, a postának már akkor is voltak csomagszállító kocsijai, azonban ugye ezeket a kocsikat, mivel géperő nem volt, ugye lovas kocsikként használták. A pályázati kiírás tulajdonképpen ugyanazt a karosszéria méretet, karosszéria formát tartalmazta, amely ugye a lovaskocsiknál is alkalmazásra került, és mivel ugye ezeknél a korábban használt gépkocsiknál 1- és 2 hengeres motorok hajtották ezeket a járműveket, a posta a pályázati kiírásban a motorra vonatkozóan semmiféle megkötést nem használt, illetve hát ugye azt írták elő, hogy legalább 10 lóerős legyen ez a motor, és 30 km/h sebességgel tudjon haladni ez a gépkocsi. Csonka János megtervezte ezt a járművet, és ugye 10-nél több, 13 pályázó volt. A postának a
előrelátását, illetve hát a magyar ipar törekvését pártoló felfogása volt az, amely ugye a hazai gyártókat, a hazai tervezőket előnyben részesítette, így Csonka János tervei alapján ugye ez a gépkocsi terv nyert a pályázaton, mivel Csonka Jánosnak ugye saját gyártási kapacitása nem volt, a Győri Magyar Vagon és Gépgyárral és Rökk István budapesti gépgyárával együtt működve kezdték el a gépkocsiknak a gyártását. A Győr városában 1884 óta működő SZESZ gyár részvényesei, Lederer Emil és Lederer Richard, valamint gazdag helyi polgárok 1896-ban egy vagongyár létrehozását indítványozták. A városi tanács 15 holdnyi földterületet adott az új gyár alapításához igen kedvező áron. Az 1896. december 28-án megalakult Magyar Vagon és Gépgyár alig fél év alatt felépült ipartelepén 1897. májusában már elkezdődhetett a termelés. Az alvázak Győrben készültek, az öntvényeket a Rökk István gépgyárában készítették el, és a forgácsolási megmunkálások legnagyobb részét Csonka János a Műegyetem gépműhelyében végezte. Annak ellenére, hogy konkrétan fogalmazott a pályázat, ennek ellenére Csonka János már a pályázat beadásakor egy nagyon érdekes javaslatot terjesztett elő, és pedig azt mondta, hogy ne kéthengeres motorokat alkalmazzanak a gépkocsinak a hajtására, hanem 4 hengeres erőforrást, ugye így sokkal kisebb tömegben, sokkal kisebb mechanikai rezgésekkel, egyebekkel lehetett ezeket a motorokat előállítani. Szerencsére a posta elfogadta Csonkának a javaslatát, és ennek következtében ugye az első gépkocsik kb. 12 lóerős, 4 hengeres motorral készültek. Itt látható a gépkocsi motorja, sajnos az eredeti alkatrészeinek egy része már nincs meg, így például ugye hiányzik a karburátora, azonban nagyon jellemzően látható a 2 henger öntvény, ugye egy-egy henger öntvénybe 2 henger furat található, illetve hát mindjárt még megnézzük a másik oldalát a motornak, mert az talán ami izgalmasabb. Mégpedig azért, mert ugye a motornak csak a kipufogó szelepei voltak vezérelve. Ugye a szívó szelepek azok automatikus vezérlésű hörgőszelepek voltak, tehát amikor a hengerekben ugye a szívó ütem zajlott, akkor ezek a finom kis rugókkal megtámasztott szelepek voltak, amik hörgőszelep, úgy is hívták ezt, hogy hörgőszelepek, ezeken engedték be az üzemanyagot. Ugye Csonka János nem csak a motoroknak a fejlesztésével, hanem ugye a karburátor feltalálásáról is nevezetes, illetve ugye arról is, hogy a gépjárműveinél elsőként alkalmazta a nagy feszültségű gyújtóberendezéseket is. 1902-ben volt az, amikor Robert Bosch kidolgozta ugye a nagy feszültségű mágnesgyújtásnak az alkalmazását. Csonka János ezeknél a gépkocsiknál ugye már ezt a nagy feszültségű, ma is ismert tulajdonképpen gyújtóberendezéseket alkalmazta. A motornak érdekes az olajozó berendezése, egy varrógép szíj hajtotta a vezérműtengelyről, és ugye itt is csővezetékekkel az egyes helyekre juttatták el a kenőanyagot. Ennél a gépkocsinál is 3+1 fokozatú sebességváltó volt, és a kerekeknek a hajtására ekkor még lánc szolgált. Későbbiekben is több alkalommal tervezett a posta, vagy írt ki a posta pályázatot, mondhatni azt, hogy rendszeres résztvevője volt Csonka János ezeknek a pályázatoknak, és a Győri Magyar Vagon és Gépgyárral, illetve a Rökk gyárral együttműködve több mint 90 darab gépkocsit gyártottak a posta részére. Ugye ezek voltak mondhatni a legkisebb, a 2 köbméteres karosszériájú gépkocsik, és ezeken kívül még készültek ugye 8 köbméteres befogadó
befogadó képességű csomagszállító járművek, illetve amikor 1910-ben megindult az autóbusz közlekedés a történelmi Magyarország területén, akkor elsősorban Horvátországban, majd később a Felvidéken és Erdélyben ugye kombinált karosszériájú autóbuszok is készültek, amelyek egyrészt a postai csomagszállítást végezték, másrészt ugye személyszállítást, autóbusz közlekedést is megvalósítottak. Ugye a postának rendkívül nagy volt a járműigénye, és ugye beszéltünk arról, hogy 21 darab triciklivel kezdték el a levélgyűjtési tevékenységet, azonban itt van egy másik kis autó, amelyet egy másik videóban már láthattatok, ugye az Álmok álmodói kiállításon mutatták be ezt a kis gépkocsit, amelyet szintén 1909 körül tervezett a tricikliknek a felváltására Csonka János. Ugye 1909-re már 10 évesek voltak a triciklik, azonban ezek a járművek voltak azok, amelyek legjobban megfeleltek a levélgyűjtés céljára, azonban a posta mégis azt mondta, hogy ugye egy sokkal korszerűbb, jobban használható járművet akar használni a levélgyűjtésnek a tovább folytatására. Erre tervezte meg Csonka János ezt a gépkocsit, ez is kétféle kivitelben készült. Az első változatban egyhengeres motort épített Csonka kb. 1908-ban, azonban az ebben való kísérletek azt mutatták, hogy ugyanúgy, mint ahogy a csomagszállító gépkocsinál sokkal praktikusabb egy 4 hengeres motornak a használata, úgyhogy ebbe a gépkocsiba is egy 4 hengeres motort épített. Ugye a motor, sebességváltó és a tengely kapcsoló tulajdonképpen egy egységként kiszerelhető, beszerelhető volt ebbe a járműbe, és ennél a kis autónál már ugye a hátsó kerekek hajtására kardán tengely hajtást alkalmaztak. 1912-ig 12 vagy 14 darab készült el ezekből a gépkocsikból, egy részét átvette a posta, és olyan jól teljesítettek ezek a gépkocsik, hogy a kormányzat is felfigyelt ezeknek a járműveknek a használatára. Ugye a posta maga egy állami tulajdonú vállalat volt, és egy rendkívül nagy ívű tervet vetítettek előre, amikor is kb. 150 darab ilyen levélgyűjtő gépkocsi megrendelésére írtak ki pályázatot. A pályázatot a Magyar Általános Gépgyár nyerte meg, és Csonka János tervei alapján el is kezdték gyártani ezeket a gépkocsikat, azonban kb. 50 darab gépkocsinak az egységei, a futóművek, a motor, a sebességváltók elkészültek, azonban sajnos időközben kitört az első világháború, és ennek következtében ugye ezeknek a járműveknek a gyártása nem tudott befejeződni, illetve a hadsereg felhasználta ezeket az egységeket, azonban ugye ez a gyár, a Magyar Általános Gépgyár, amely ugye ezeket a járműveket gyártotta volna, nem sokára egy nagyon fontos másik szerepet kapott, a taxi közlekedésben egy nagyon fontos szerepet töltött be. Köszönjük, hogy ma is velünk tartottatok, ha tetszett a videó, iratkozzatok fel, hogy ne maradjatok le legújabb klasszikusainkról sem. Sziasztok!